Jön már Énedi. Az biztos Pempő jön. 100%, hogy Énedi jön. Pempő! Hát akkor már lesz egy kis unga-bunga, kiítom a fekete kis Énedi. füzetet, és akkor Adrinál nyílt ki, akkor gyere felelni. Akkor Adrikám, milyen városokat jelöltem be neked a térképen? Hát, ott van Bolonyai! Nem rakunk sajtot a bolonyaira. Akkor ott van Párizsi! Nem Párizsi teszünk, kérlek, vedd komolyan a felelést. Milánói! Nem, az se tetszik nekem, az ételnek tűnik, de te nem ételt akarsz, ugye? Barcelona még ott van! Hát, nem sütök neked szalonát. Adrikám, ha nem gondolnál a kajákra, még talán 5-ös is lehetnél. De így sajnos egyessel kell elküldenem téged a helyedre. Pempő. Személyvonat indul Siófokon át Nagykanizsára 9 óra 25 perckor 30 perc múlva az 5. vágányról. A vonat menetrend szerint minden állomáson és megállóhelyen megáll, csak másodosztályú kocsikkal közlekedik. Hallott, Pezsman? Mi miért nem veszünk első osztályú jegyet? Budai, most már elegem van belőled, te olyan jegyet veszel, amiért csak akarsz. Épp ezzel te mehetsz a 70 éves kommunistákhoz, mert akkor is másodosztályon utazunk. Mert Énedi. Kukorálni! Megy a gózos Kanizsára, kanizsai állomásra. Hello, a masinista, ki a gózos, igazítsa. Hello, a masinista, ki a gózos, igazítsa. Megérkeztünk Pempre! Ez itt, kérlek, ez itt Éned? Biztos, hogy Pempre. Na jó, de innen merre megyünk? Hát fogalmam sincs. Hát nekem sincs, mert ez Énedi. Atya ég. Nézd le rám, Istenem! Úristen, itt van Jürgen! Énedi, Pempő, gyertek már a szállásra utánam. Kukora Lajos! Kukora Zali. Goodbye, my love, goodbye! De szív most ne sírj már! Öcsém, engem már nagyon idegesít ez a Jürgen éneklés, téged nem? Hát basszus, nem biztos, hogy nem kéne már magát észrevenni a Jürgennek, mert nagyon gáz, ahogy énekel. Hát nem igaz már! A katáik leküldtek engem, hogy mossak fel, ők meg lementek a Balatonra fetrengeni, én pedig itt felmosok. Pempő! Hallod, Énedi, szerinted ki beszél hozzánk? Én csak 2 felmosórongyot látok. Eléggé úgy hiszem. Hát ja, hát nagyon durva, basszus, itt beszélnek a felmosórongyot. Épp ez az. Énedi. Pempő. Kukora Lajos! Pempő! Ohó, Pempi Balaton! Hát azért biztos, hogy Énedi, végre fürödhetsz, talán víz is ér téged, te csöves. Neked kéne víz. Undorító csöves vagy. Nagyon büdös a szagó. Gusztustalan csöves. Büdös, Ali! Úristen, ott egy döglött Énedi. Hú, az döglött Pempő, nagyon büdös. Úristen, ezt be kell vinni a szállásra. Eléggé. Rohadt vicces. Aha. Várj, itt tartsd. Csak az arcát szeretném. Azt sem látom, hogy van. Mosolyog. Miklós? Mosolyog? Csavad fel a szőnyeget, még ma éjjel. Csavad fel a szőnyeget. A bútoronkat gyorsan tudsz szerte széjjel. Ne félj, baj nem lehet. Most el a lámpát, nyisd fel a zongorát. A zene szóljon, szálljon az éjjel át. Ügyesd el a rendet, megtűrjük a csendet. Csavad fel a szőnyeget. Alszik már a város, a lámpák égnek. Van az utcán lent. A fénycsikorgás megszűnt, a villamos a csenget, az év furcsa hangokat rejt. Egy akkord csendet el a idegláz. Az ajtó visszhangzik már a lépcsőház. Nem szolatnak bele, nem törődünk bele. Csavad fel a szőnyegen. Oly régen, várom a percet már. Ma este végre minden a fején áll. Egész éjjel még a lakás, csak holnap lesz.
Mekkora szám! Mekkora Ez a szám. legnagyobb! Nagyon király! Basszus, énedi, menjünk már innen, ezek nagyon nyomorék. Elég, megyünk aludni. Aludjunk már, ez nagyon énedi ez az egész. Udorítóság. Énedi. Reggel 7-kor várlak a parton. Ne felejtsd el.